az ajtó! Itt vagyok, végre itt vagyok! Milyen pompás hely, teljesen nyugodt, rendes, üres. Le a kalappal, Ford! Te aztán tudod, hogy szabadulj meg az Mi? Elég jól tudom utánozni a testvéremet, ugye? Ruhát váltunk, és senki nem tudja, ki vagyok. Köszöntelek a fejemben, furra, hogy nem vetted észre. Tessék! Nem ér az alkó! Mi ez? Ne! De igen, véged van, Bill. Meg fogsz semmisülni. Memóriágyú, okos mi? Te idióta! Nem érted, hogy a saját agyadat is megsemmisíted? Úgysem használtam sok mindenre. Engedj innen! Engedj! Miért nem működik? Nézd csak rám! Fordulj meg és nézd rám, te félszemű démon! Nagyon okos vagy, de elkövettél egy végzetes hibát! Bántottad a családomat! Nagy hibát követsz el! Megkapsz mindent! Pénzt, hírnevet, gazdagságot, végtelen hatalmat, saját galaxis! Kérlek, ne! Most mi történik velem? Nekem mindig igazam van! Nem mondtad már! Ez az egész olyan elviselhetetlen! Hagytak már képet! Nem felelek! Ma valamire csak jó voltam.